Tisztelt Fonyódiak! A Fonyódi Gimnázium 1963-ban épült, a végleges formáját 1986-ban nyerte el. Azóta az egész épületet érintő épületenergetikai beruházás nem történt. Nagy örömünkre szolgál, hogy az elmúlt 10 évben kialakításra került a természettudományos labor, valamint napelemeket helyeztünk el az épület déli oldalán, azonban átfogó épületenergetikai felújítás azóta nem történt. Tájékoztatom Önöket, hogy a környezeti és energiahatékonysági operatív program keretén belül az épület fenntartója, a Siófoki Tankerületi Központ sikeresen pályázott, melynek köszönhetően az elmúlt egy évben 670 millió forint értékben újult meg a Fonyódi Gimnázium. A beruházás hamarosan a végéhez közeledik, a beruházás kapcsán fontos megemlítenem, hogy az épület teljes külső hőszigetelést kapott, kicseréltek több mint 210 nyílászárót, gyakorlatilag az épület összes nyílászárója kicserélésre került, és a fűtés korszerűsítése is megtörtént, melynek kapcsán 4 új kazán fűti a közel 6000 négyzetméternyi területet, és 244 radiátortest lett kicserélve. A beruházáshoz kapcsolódóan az épület teljes villamos korszerűsítése is megtörtént. Tisztelt Fonyódiak, tájékoztatom Önöket, hogy a városunk tulajdonában lévő Mátyás Király Gimnáziummal kapcsolatban az épület fenntartója, a Siófoki Tankerületi Központ a köznevelési miniszterhez egy intézmény átszervezési javaslatot terjesztett elő. A javaslat következményeképpen képviselő testületünk úgy döntött, hogy a kollégiumot beolvasztja a Mátyás Király Gimnázium alá, így az új neve Mátyás Király Gimnázium és Kollégium lesz. Köszönöm a figyelmet, további szép napot kívánok!